1946. Ennyi napja van megcsinálva ez a fiók a Brawl Stars-ban. Nagyon sok mindent elértem már. Kivittem a Championship-et, kivittem a Trophy Roll-ot, megszereztem az összes karaktert. Van már a 30-asok. Viszont még mindig nem sikerült elérnem a játék legmagasabb rankját, a Masters-ot. Úgyhogy arra gondoltam, hogy itt az időt nem változtatni. Így sikerült elérnem a Masters rangot a Brawl Stars-ban. Nyugi srácok, nem foglalak ezzel untatni tényeket, csak skippeljük át a bronzot és a szilvert. Kodeg! Ezek Revard, nagyon jó. Csak nem tudom milyen megy, inkább gyere át, rögül. Használd már ki nagy rincsetette Colt fejű Colt. Jó, mindegy, hagyjuk. Aha, szép volt, ebből a szempontból igen eléggé jó. Ó, pont túléltem, júj! Jó, azt hiszem fogja tudni a Colt. Jó, nincs damage, nyugodtan menjen, hagyjad, semmi damage nincs. Az a kapja te is, de jó! Jó, nice! Ennyi! Volt kettő, és valószínűleg már neked! Mint ahogy láthatjátok, mi nagyon gyorsan haladunk, viszont már látok ki a végét, ugye is lesznek itt olyanok, hogy akár két napig, és nem haladtunk semmit sem. Ja, és hogy ez mi? Ezek Twitch streamek, igen, elkezdtem Twitch-el és streamen, viszont nagyon-nagyon sokat lehetnek támogatni, hogyha dobnod egy követést, lesz valamink a leírásban. Egy amúgy is, meg a... Ja, ez az itt van, jó, de utálok téged. Kiafkoltam úgy a feng. Jó, figyeld. 2%-kel. Jó, meg vagyunk! Hol tartozok már? Most vagyunk Gold 3-nál. Jó, nyomjuk egy kicsitet. Nagyon jó! Ki vannak szedve? Viszont aztán előtt egy probléma. A csapattársunk hamarosan meg lesz, Dia 1, viszont én nem. És ugye, hogyha Vak nincs meg Dia 1, akkor nem tudunk közösen játszani. Úgyhogy randomokkal kell vagy gyernem kettő gémet, és elhajtott ez a csodálatos mondat. Nye, randomokkal csak nyereket kettő meccset, az kész. Persze. Én meglettem Gold 3, viszont a csapattársam meg Dia 1. Úgyhogy akkor meg kell nézni, mit tudok alkozni randomokkal. Akkor amúgy vagyok, hogy megnézem azt, hogy mit tudok csinálni randomokkal. Viszont valahogy csak sikerült, szóval akkor folytassuk a pusht. 180 rangbusz miatt, itt a Dark, nagyon jó. Ezt utánáztam ahhoz fel, ez nem adni fájó, de viszont most már ki tudjuk bannolni. Viszont nagy azt higgyétek, hogy minden olyan könnyen ment, mivel már itt is kezdődtek az a gondok. Begegyitel. Jó, azt mondta, hogy oda tudna menni közel, és nem engedni őket ki. Az jó lenne, csak ennek a szar... Tedeljük őket. Ne, ennek a szarnak. Jó, csak játsszal el velem. Elfelejtettem, hogy ennek a szarnak végtelen. Viszont az, hogy csak sikerült valahogy megnyerni ezt is. Én nem gondoltam, jó mindegy. Na, but time, ezt a jó, mehetünk, let's go, let's push up. Aztán pedig szerintem kikaptuk a Diamond rakjainak a démonját, vagy nem tudom, de nagyon tézelemi kellen mentünk. Na, nézzük valami ezt, hogy levárjon. Ugye, mit történik itt? Ez egy vicces dolog. Nem fogom hagyni. Jó, kiszedve. Én bemegyek akkor is érzi Sari Style-ba, azt elrakom őket a picsába, engem nem számít engem az, hogy kit kell elrakjak, vagy kit nem. Elrakok én mindenkit. Jó, ez csak nem fogok odaérni. Esélytelen. Ameddig itt ráhádunk, addig elmondanám nektek azt, hogy nagyon-nagyon szépen megköszönik egy lájkot és egy videót körülött, hogyha tetszik a videó, miért rettek sok munkám volt vele. Mouth hidelem, no, nem hidelem out. Jó lesz, szóval úgy járkos jön neki. Ne, nem számítom. Jó, legyen meg a szuperem, és akkor gyerem, vagy úgyis rám jössz. No, nyomjad már, bro. Jó, ennyi az egész, ennyi az egész. Jó, nem, dold mi a szar. Ne, nem lesz jó, áldalós, no. Ne, hagyta a gyert passzoljanak, és fuck, hagyta a gyert passzoljanak, jó, nem baj. És sajnos ezt most sikerült ellúzolni, de nem baj igazából. Ezt nem mondod, hogy így, hogy aztán meglettem Dia 2, Dia 3, és Dia végül 3. Mitik 1 is, és ebben mutatok nektek most egy meccset. Próbálod, egy vész volt, ez a kicsit, de nem mond. De nyilván 3 power, 3 kemen, mennyi oda be! Mind a Big Masteka. Légy szíves. Most triple kill-je már egyet azzal a baszott izével. Mi a fas? Mindig nem akarom, kell megtudni. Meghallunk itt mindannyian egyébként. Viszont aztán valahogy csak sikerült elérni a mitikét, viszont utána nem tudtam följebb haladni. Jóval jöjjön a második nap. Nos, sajnos a másik napon nem streamezem és nem is vettem föl, viszont sikeresen sikerült elérnem a LEGO rangot, viszont innen aztán jöttek a problémák. A harmadik napon, ahol viszont már szerencsére streameltem, sikeresen sikerült elérnem, sajnos még nem a Masters, viszont a LEGO 3-at, úgyhogy ebből láthattok egy meccset. Na nézd, melyik kapunk érte!
91! Jaj, de közel vagyunk! Ó, nagyon közel vagyunk! Jó, ez a map, amúgy ez nagyon jó ez a map. És ez is van. Tányos a Nation. Jól játszak amúgy. Nem olyan jók a pikkeik, de amúgy jól játszak meg. Szeretlek. De nem nyomta ki a gecsitet! Sajnos ezt elvesztettük, de van még bőven esélyünk, úgyhogy. Jó. Chill. Visszahozom. Ezt a szart ezt elkezdem bullyingolni. Ugorjál, te szar! Nem mondod, jön az a fos oda be. Egyedül marad, de inkább nem mondok semmit, hogy mi történt. Dude! És megállj helybe! Várj. Ez nem lehet heal. Hú, már megijedtem, hogy elúszol a vágod. 3 like, nice, jó, let's go. Jó! Ezt bullyingolom vágod, bullyingolom a csávot. Ugorj el! Csá! Nem lőtt el! Jó, mindegy, azt jó, létszik, jöjjétek meg! Öltek meg létszik, szép, köszi szépen! Viszont megint olyan jól maradt utoljára, hát nézzük, hogy mi történt. Megtek hangjegy igazából, jó? De inkább, még el kell használni igazából. Használja a hype-t, engedj, mert nice! Renoljatok rá! Pussátok le! Fuck! Jó, itt tovább! Csak ugye ez a szarenkebb gívó, hogyha ezt nem úszol kell. És egy kicsi szenvedés árán, de sikerült megnyerni. És ezt a napot itt is le is zártam. Azt gondoltam, hogy majd holnap, egyébár holnap milyen egyszerűen, ahol meg fogjuk szerezni a Legendary-t, vagy mi? Meg fogjuk szerezni a Master-t, és tökre jó lesz. Hát nem. Azt eljött a mélypont, mivel 2,5 óra után... Na! Az utolsó ranked drop! Az utolsó ranked drop ebbe a seasonbe! Nézzük, hogy sikerül ebbe a szezonba egyáltalán kaptunk bármit is. Na nézzük, hogy kapunk-e bármit is ebből a dropban. Ha! Ki gondoltam volna, srácok? Igazából itt végeztük. Szuper ez, meg fogod téged ölni vele. Mondtam, hogy szuper ez! Hozom meg, hampul. Ez mi? Meg fog őrölni, esküszöm. Ez mi? Minusz 150! Miért adott 150-et? Srácok, nem lehet elérni a messzőrnök. Én feladom. Azt hittétek feladom mi? Nem, biztos, hogy nem. Még aznap este, sajnos előtt ismételten nem készült felvétel, viszont rögtön screenshotot kiálltam, ugyanis aznap este, srácok, képzeljétek el, sikerült elérnem a Master-t. A replay az megvan, szóval idejétek, hogy be fogom vágni a replayt. Szóval itt is vagyunk, én vagyok a Rikóval. A replay nagyon kérdezik, bocsánat szeretnék kérni, de ez nem az én hibám igazából. Ezek a gémet viszont gyorsan meg lesz, hogy már itt az elején, igen. Már itt az elején be tudok menni a széphez, és rá tudom kúrni telibe, igen. A gadgetet, és biztosan ott még sok damage-et be is tudok kúrni. A Jesse is bejön, és a Leon is azért belelő 1-2-t, úgyhogy itt egész sokat le tudtunk már vinni. Aztán igazából itt van az Edgar a széphünknél, de hát nagyon, nem ért olyan nagyon túl sok mindent. Egyszerűen meg tudjuk tölni, bejön a Melody, ez egy eléggé elkúrt polvlákozás volt. Itt aki a Metsziel, de igazából egyszerűen sem ért nagyon semmit. Meg is ülünk és ki is tudunk puszolni. És az Edgar foglalkozik valamit, de igazából nagyon tök mindegy. A Jesse lerakja a tudatot, és innen már sem egyértelmű, hogy mi történt. Úgyhogy így sikerült nekem meglenni a Masters, és itt ezt a meccset, amit láttatok, nagy azt higgyétek, hogy az összes ilyen egyszerű volt. Itt igazából hatalmas a legkomolyabb, hogy ilyen nagyon rossz ellenfeleket kaptunk ki, és viszonylag rossz vagy mi, és viszonylag jó csapattársakat, egyet körülbelül egész végig randomokkal mentem. Úgyhogy, ja. Ha tetszett ez a videó, akkor mindenféleképpen dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. És a YouTube szerint ez a videó tetszett nektek, szóval, ha gondoljátok, csekkoljatok rá. Nem viszont találkozom, sziasztok!